Sziasztok, és akkor visszatérünk az előrejelzésekhez. Ugye ott hagytam abba a legutóbb a tranzit hatások tekintetében, hogy egy mérleg újholdunk volt. Ugye fontos az, hogy ilyenkor, amit beszéltem, hogy maga a telihold és az újhold ciklusa ugye váltott, és most jelenleg ugye ismét majd egy teliholdunk lesz, előbb majd pedig egy Skorpió újholdunk érkezik az időintervallumban, az elkövetkezendő hónapban. Amikor a mérleg újhold ugye elindult, 28 fokon helyezkedett el még október 21-én ugye az újhold. Ebben a tekintetben ugye kellett megtapasztalni azokat a folyamatokat, amelyben még a Neptunusz ugye a Kosban helyezkedik el, azaz a transzgenerációs minták megmutatkoznak, látjuk azt, hogy mi miért történik, miért vagyunk abban a cselekvésben, amiben benne vagyunk, majd pedig ugye az hétvége folyamán, a hosszú hétvége folyamán jöttek ugye azok a minták, amelyben ugye érkeztek azok a késztetések, vagy jöttek azok az elnyomások, amelyben érzelmi szükséglet tekintetében a személy ugye vagy kitört ebből a folyamatból, vagy pedig ugye annyira mélyen magába rejtette, hogy ugye kénytelen volt ugye ezt a folyamatot teljesen magában elzárni egy hatalmas nagy feszültséggel. Viszont, hogyha nagy a hatalmas a feszültség, általában az ki szokott robbanni. Ez ugye az Lilith, Merkur, Mars együttállás volt ugye a Skorpióban, ott robbanhatott ki ugye az érzelmi szükséglet, vágytörekvések tekintetében, a mélyére kerülve a megújítási folyamatoknak ugye a meglátásában, illetve a közös energiaforrások tekintetében, a közös célok létrehozása tekintetében jöhettek ugye a kommunikációs cselekvési folyamatok. Elindulhatott egy új kapcsolódási rendszer, vagy pedig lezáródhatott egy olyan folyamat, amely nem minket szolgál, amely nem a kölcsönös kapcsolódást hozza létre, hanem egy befixált állapotot hoz létre. Ugye a legtöbb esetben az érzelmi szükségletek tekintetében szoktak ugye ezek a befixált állapotok kialakulni. És akkor haladjunk az időintervallumban tovább, hiszen akkor elérkezünk az egészen az október 27-e időponthoz, majd pedig egészen a teliholdig fogok elmenni, amelyben ugye meglátjuk az érzelmi indítatásokat, illetve azokat a mintákat, amelyekre érdemes figyelni. Fontos, hogy most jelenleg ugye a Skorpióban volt maga a Lilith, de már átváltott ugye a nyilas analógiába, ezt érzékeljük, egyre többször fogjuk érzékelni, ugye a nyilas Lilith analógiát, amelyben ugye a vágytörekvések tekintetében már egy idealizált, egy optimista, egy jövőorientált érzelmi szükséglet, kiegyenlítés vagy vágytörekvési folyamatok indulnak el az emberekben, amelyben olyan emberekhez akarok kölcsönösen kapcsolódni, akivel ugye a jövőt építeni tudom, akivel el tudom érni azokat a vágytörekvéseket, amellyel ugye az önképemben önmagamat megfelelően tudom megélni, illetve a közös energiaforrások tekintetében, amikor kölcsönösen kapcsolódom, el tudom érni a saját életterületemen azokat a kapcsolódásokat, amellyel ugye a jövő orientált, vagy a világkép tágítási folyamatokat tudom létrehozni. De haladjunk egy picikét az időintervallumban, és látjuk is, ugye, míg utolérem magam, ugye ezzel a folyamattal, tehát október 22-én, hogyha valaki még mindig robbant, az nem volt véletlen, ha visszafolytottad ezeket a folyamatokat, és nem mutattad meg, azok sem véletlenek, ugye itt mindig mérlegelni kell, hogy befixált folyamatban vagy pedig kölcsönös folyamatban, hogyha ugye maga a érzelmi feszültség keletkezik, és egy kölcsönös kapcsolódásban ezt megfelelően ugye kivezeted, akkor megfelelően reagál rád a környezet, és akkor megadja azokat a szükségleteket, amelyek ugye neked hiányoznak. Ha egy befixált kapcsolódásban vagy, akkor pedig ugye az történik, hogy ilyenkor határt húz a környezet, és akkor ugye nem tudod megélni azokat a folyamatokat, amelyeket szeretnél megélni, tehát hogy ezeket mindenféleképpen figyelni kell, meg kell látni azt, hogy azért történik-e ez a határhúzás, mert a környezet nem megfelelően kapcsolódott hozzád, azaz egy befixált állapotban vagy pedig a te belső érzelmi folyamataid nem jól működtek, és ezáltal ugye önmagadban kell valamit a helyére rakni annak érdekében, hogy ez működni tudjon. Jó, de általában egyébként az szokott lenni, hogy a környezetben a személy nem tudja megélni magát, tehát hiába ugye ad a környezetbe, ugye nem kapja vissza azokat a folyamatokat, amelyre neki szüksége lenne, nem tud olyan emberekkel kapcsolódni, akikkel ugye az érzelmi vágytörekvését meg tudná élni, pedig az idő intervallumban érzi, hogy abban a ciklusban
ciklus folyamatban, abban az életszakaszban neki ezt meg kellene élni, de ugye akadályozva van, és ezért nem tudja ezt megélni. És akkor itt kell mérlegelni, hogy miért nem tudja megélni. Sokszor mérgező a környezet, sokszor azért nem tudjuk megélni ezeket a folyamatokat, mert nem vagyunk hajlandóak egy érzelmi játszmába belemenni, sokszor azért nem tudjuk megélni, mert ugye egy bántalmazó környezetben nem tudjuk azokat a folyamatokat létrehozni, amelyben nekünk benne kellene lennünk, vagy amellyel nekünk szembe kellene nézni, vagy hogyha szembe kellene nézni, akkor nem tudjuk elfogadni azt a képet, amelyben ugye benne kellene lennünk ebben a szakaszban, vagy abban az életciklusban. Haladjunk tovább az időintervallum, október 23-ai csütörtöki időintervallumban ugye már a nap is átlépett a Skorpióba, itt ugye nem képződött újhold, de ennek ellenére ugye a nap és a hold ugye a Skorpió analógiában helyezkedett el, erősítette ugye ezeket a mélyítési folyamatokat, főleg azért is, mert ugye a Merkur-Mars együttállásra, tág együttállásra rápontosodott a hold is. Itt már ugye az érzelmi vágytörekvés ugye kicsit tágult, viszont az érzelmi kibillenések, kiszakadások, vagy kirobbanások, vagy elhagyások, tehát fontos az, hogy ebben az időintervallumban le is lehetett zárni egy folyamatot, amelybe az ember úgy döntött, hogy nem szeretne a továbbiakba belelépni, nem szeretné ezeket az érzelmi játszmákat a továbbiakban is folytatni, inkább azokat a folyamatokat éli meg, amelyre úgy gondolja, hogy meg kell élni, főleg azért is, mert ugye a Neptunusz visszaváltott a halak analógiába, tehát itt meg kellett látni azt, hogy ha esetleg egy új ciklusba akar valaki belelépni, akkor ugyanazokat az érzelmi sérüléseket és játszmákat játszottál volna ugye abban a kapcsolódásban, vagy pedig ugye amelyben benne volt, abban változott-e valami, hogyha ő változtat valamin, akkor mi változik ebben a helyzetben, mi az, amit neki meg kell látnia, ahhoz, hogy ugye megfelelően tudjon működni ez a folyamat, vagy mit kell elkerülnie neki a következő jövőbeni folyamataiban, hogy ne kerüljön újra és újra ugyanabba a ciklusba, ne kövesse el újra és újra ugyanazokat a transzgenerációs mintákat, amelyeket ugye az elődei, vagy ő maga ugye a tudattalan folyamataiban elkövetett. Jó, a legtöbb esetben egyébként adó struktúrában a nőknél szokott az lenni, hogy mindenféleképpen ugye kapcsolódni akarnak, társas kapcsolódást akarnak létrehozni, és ehhez szükségük van ugye egy másik félre. Természetesen a férfiaknál is megvan ez a folyamat, de amíg ugye a nőknél ez egy érzelmi kapcsolódási vágytörekvés, amelyben ugye úgymond alárendelik magukat a másik személynek, ugye a férfiak esetében ez egy kontroll irányítási folyamat, tehát hogy teljesen másféleképpen gondolkodik a két nem a viselkedési mintájában. Természetesen ezek a folyamatok már egy picikét szélsőségesebben működnek, főleg azért, mert ugye a nők, férfiak tekintetében ugye már nem azokat a klasszikus viselkedési mintákat alkalmazzák a személyek, mint amit ugye eddig alkalmaztak, tehát vannak olyan személyek, akik ugye a nőt teljesen egyenrangú félnek tekintik, és el is várják tőlük, hogy ugye amellett, hogy dolgozzanak, amellett, hogy gyereket szülnek, amellett csinálják meg az összes olyan folyamat, amit a férfiak is megteszik, de ezt úgy, hogy ők nem szültek, stb. Jó, tehát egy kicsikét nagyon össze vannak kuszálódva ezek a folyamatok, érdemes meglátni, hogy ki milyen folyamatban van benne, és ennek érdekében ugye a transzgenerációs mintákat kell ugye a helyére pakolni, meg kell látni azt, hogy ha férfivel egyenrangú vagyok, akkor felesleges szülni, mert egyenrangúként pont ugyanazok a folyamatok illetnek meg engem, mint őt. Viszont, hogyha én ugye szülök nőként, akkor viszont fontos az, hogy a férfinek a klasszikus szerepvállalásokat igenis fel kell vállalnia annak érdekében, hogy a család létre tudjon jönni. Jó, ez másképpen nem működik, hiába kényszerítjük bele a nőt ugye abba, hogy sokkal több folyamatot lásson el, ő is ugye egyenlő partnerként
dolgozzon, tehát ez nem így működik, hogyha túlterheljük a nőt, akkor nem megfelelően fog működni a párkapcsolat, akkor nem megfelelőek lesznek a folyamatok, és akkor szét fog esni ugye a család, stb. Jó, tehát a párkapcsolatok, a társas kapcsolatok tekintetében érdemes ugye a társas mérleg analógiával létrehozni ezeket a folyamatokat, megnézni azt, hogy adok-kapok folyamatok hogyan működnek, és hogyha ugye vannak olyan folyamatok, amelyben ugyan nem ugyanazokat a funkciókat látják el a személyek, de mégis egyenlő felek, akkor ott megfelelő mintákat kell alkalmazni ahhoz, hogy az egyensúly, a kompromisszum, a társas kölcsönösség valóban fenn tudjon maradni. Jó, ugye társadalmilag, politikailag, nemzetközileg is voltak olyan folyamatok, amelyben ugye láttunk érdekes dolgokat, amelyben kibillenéseket láttunk, frusztrációkat láttunk, amelyben ugye azt láttuk, hogy voltak, akik elég erőteljesen ugye kibillenthetőek voltak, nem a helyükön vannak, nem a megfelelő folyamataikban vannak, és ezeket elég erőteljesen láthattuk meg magyarországi társadalmi szinten, illetve nemzetközi szinten is. Jó, de haladjunk tovább az idő intervallumban, most próbáljunk inkább a saját személyes vonalunk felé irányulni. Október 24-én még a Skorpióban helyezkedett el a Lilith, ugye itt látjuk ezeket a folyamatokat, amelyeket neked meg kellett élni. 25-én váltott át először, ugye szombati nap folyamán, a Lilith a nyilas analógiában, tehát hogy itt érezhette a személy azt, hogy ugye az érzelmi vágytörekvések tekintetében váltott maga az analógia, már nem a mélyítési folyamatokról volt szó, nem a feszült helyzetekről, nem a tisztázási helyzetekről volt szó, hanem arról, hogy a jövő orientáltság tekintetében, egy megfelelő világkép tekintetében, vagy ugye a tanulási folyamatokban, tehát a teljes nyilas analógiában, a hitrendszer analógiájában mi az, amit szeretett volna az ember megélni másokkal. Hogyha sikerült ugye olyan emberrel kapcsolódni, akivel ezt meg lehetett élni, akkor a kommunikáció tekintetében ugye azok a folyamatok zajlottak le, amelyek ugye ilyenkor lezajlódnak, amelyek ilyenkor valóban eszközkészlettel létre tudnak jönni, stb. És itt kellett ugye meglátni azokat az analógiákat, hogy mik azok a folyamatok, amik a társadalmi norma rendszer, vagy a transzgenerációs minták tekintetében újra és újra lezajlódnak, hogyha esetleg valaki ugye nem tudott kapcsolódni ezekben a folyamatokban a megfelelő emberekhez, vagy kapcsolódott, csak nem azokhoz az emberekhez, akikkel el tudta volna érni a vágytörekvését. És akkor gyorsan haladjunk az idő intervallumban, hiszen ugye az egész hosszú hétvége már erről szólt, hogy pozitívan, jövőorientáltan meglátni ezeket a folyamatokat, és elindult ugye már a telihold ciklusa, majd a Skorpió analógiában, azaz nem más fog érkezni, mint egy bika telihold fog érkezni, és mindjárt majd eljutunk odáig, hogy mikor fog érkezni, illetve milyen környezeti hatások lesznek, vagy mik azok a környezeti hatások, amelyekhez alkalmazkodni kell, és hogyha esetleg nem megfelelően alkalmazkodunk, vagy nagyobb energia szükségletre van szükség ahhoz, hogy alkalmazkodjunk ehhez az állapothoz, a környezeti tényezőkhöz, és egyensúlyozzuk a belső érzelmi folyamatainkat, akkor ugye ezekre érdemes figyelni, meglátni azt, hogy ott akkor túlzottan erőltettük az érzelmi folyamatot, ott akkor ugye sokkal több energiát kellett volna nekünk rakni a folyamatba ahhoz, hogy a közös energiaforrás valóban létre tudott volna jönni, vagy pedig ugye ki kellett volna vennünk az energiát annak érdekében, hogy megakadályozzuk azokat az energiafolyamatokat, ahol ki erőszakolják, vagy kiveszik ugye az energiánkat, és nem fogják azt kölcsönösen visszaadni. És itt mindenféleképpen ugye a nyilas analógiában az Éva-ikrek analógiát kell figyelni, azaz milyen kommunikációk zajlódnak le, mik azok az ösztönös tudattalan viselkedési minták a kommunikációs felvételekben, a kommunikáció lefolytatásában, illetve a gondolkodási folyamatokban, amelyek ugye a viselkedési mintákban előjönnek, amelyek megfigyelhetőek. És az érzelmi kapcsolatokban látjuk ezeket a folyamatokat, például valaki
ugye egy pozitív gesztus tekintetében ugye pozitívan, asszertíven visszakommunikál számunkra, mert nem akar ugye megbántani, ugye ez is egy tanult viselkedési minta annak érdekében, hogy ne érezzük azt, hogy nem akar velünk együttműködni, de ugyanakkor ugye a háttérben az van, hogy azért utasít vissza, mert a továbbiakban is szeretne kapcsolódni, viszont akkor abban az aktuális idő pillanatban nem akar kapcsolódni. Jó, de ugyanilyen kommunikációs folyamatok vannak, amikor valaki csendben marad, vagy szándékosan nem tesz hozzá információt a közös beszédhez, nem építi ugye a közös jövőorientált folyamatokat, és szándékosan magában tartja a kommunikációs folyamatokat. Ilyen viselkedési minták is vannak, itt meg kell tapasztalni, hogy ki mit miért tesz, mi a folyamata, és hogy mit kell meglátni, hogyan lehet kapcsolódni hozzá a továbbiakban. És akkor itt kell mérlegelni azt, hogy a továbbiakban eddig is energiát vett ki a folyamatból, és ezáltal ugye meg kell szüntetni vele a kommunikációs folyamatot, vagy a látszatát kell fenntartani annak, hogy kommunikálunk vele, hogy a továbbiakban is ugye asszertíven fenntartjuk ennek a kommunikációnak a folyamatát, de ugyanakkor mi már tudjuk azt, hogy nem fogunk energiát rakni a folyamatba, és ugye ezeket a viselkedési mintákat kell mérlegelni, illetve meglátni ezekben az esetekben. Október 27-e hétfő, elérkezünk a mai naphoz. Ugye mi az, amit tapasztalunk? A Merkur ugye a Skorpió 27. fokán, a Mars a 24. fokon helyezkedik el, és ugye itt már arról van szó, hogy mind a Szaturnusz, mind pedig a Neptunusz ugye hátráló mozgásban, a halakban helyezkedik el. Visszaérkezünk azokhoz a folyamatokhoz, amelyeket ugye egy fél évvel ezelőtt már tapasztaltunk, amelyeket már ugye megláttunk viselkedési mintánk tekintetében, transzgenerációs minták tekintetében. Azért vagyunk ott, mert azokkal az emberekkel kapcsolódtunk, mert azokba az energiafolyamatokba fektettünk energiát, amibe belefektettük az energiát. Jó, és mert ugye ezt örököltük, ezeket a folyamatokat nem írtuk felül, vagy felülírtuk, stb. Tehát ezeket kell vizsgálni, ugye az aktuális helyzetben attól függően, hogy elkeseredettek vagyunk, azaz viselkedési minta tekintetében teljesen ki vagyunk-e üresedve, és egy veszteségből kell ugye építkeznünk, vagy pedig ugye tudunk olyan kapcsolódásokat létrehozni, amelyben ugye közös együttműködéseket tudunk létrehozni, vagy azokban a közös együttműködésekben ugyanúgy veszteséget élünk meg, ugyan a részei vagyunk, de mégse tudjuk kivenni az energiát ebből a folyamatból. És ezáltal ugye erőszakosan kiveszik az energiát a folyamatból, de mivel nincsen más kapcsolódási lehetőség, így kénytelenek vagyunk benne maradni azokban a folyamatokban, amelyektől azt reméljük, hogyha ugyan bántalmazóak is, de egy másik kapcsolódásnál ugye sokkal rosszabb lenne a helyzet. Ezt sem cáfolni, nem tudom, sem bebizonyítani, hogy ez így működik. Sajnos ugye az, hogy ki milyen energia deficitet hordoz magával, milyen folyamatokban van benne, az sok mindentől függ. Vannak helyzetek, amelyből nem lehet kilépni, mert egy bizonyos bántalmazási fokozatot sajnos még el kell viselni annak érdekében, hogy a személy ki tudjon lépni a folyamatból. Ugye a veszteséget valahogy vissza kell építeni a folyamatba, ez sok-sok szenvedéssel jár sajnos, de ugyanakkor vannak azok az állapotok, amikor már ugye lehet tisztítani ezeket a folyamatokat, és a jövő orientált, a jövő képet már megfelelően lehet építeni, ugye azokkal az emberekkel, akikkel lehet, vagy pedig ugye, ha nem sikerül, és a veszteség megmarad, akkor lehet ítéletet hozni, tehát az adok-kapok tekintetében, az energiaforrások tekintetében itt nem csak arról van, hogy az ember pozitívan működik együtt a másik személlyel, hogy egy jövőorientált építkezési folyamatot indít el, hanem bizony benne van a skála másik oldalán az is, hogy ítéletet alkot, hogy befixálja ezt a helyzetet, és azt mondja, hogy ebben az állapotban nem is lehetett volna mást létrehozni, a jövő az ilyen, pessimista, befixált, nem lehet előre lépni, stb. Jó, tehát ez az energia vesztett, illetve az energia tekintetében, kölcsönös energiaforrás tekintetében egy pozitív energiát termelő folyamat tekintetében
lehet ugye skálázni ezeket az állapotokat, és ezt kell látni, illetve meglátni. Fontos, kihangsúlyozom, sokszor van az, hogy ugye egy negatív állapot jön ki, viszont itt mindig a mértékét kell nézni, hogyha az nagyon magas negatív állapotot hoz létre, akkor ez mindenféleképpen egy befixált állapot, viszont hogyha a mértéke nem olyan nagy, hanem ugye viszonylag kicsi, amely elviselhető, attól az még lehet egy kölcsönös kapcsolódás is, csak ugye most a másik félnek van energiára szüksége ahhoz, hogy a kölcsönös kapcsolódás a továbbiakban ugyanúgy fent tudjon maradni és működni tudjon, és majd egy olyan állapotban, amikor esetleg nekünk van szüksége, akkor a másik fél is meglátja ugye ezt az állapotot, és képes adni a folyamatba. Jó? Tehát, hogy az, hogyha valami negatív energia állapotot mutat, ha valami veszteséget mutat, az nem feltétlen jelenti azt, hogy ez egy befixált állapot, csak azt jelenti, hogy akár egy kölcsönös kapcsolódásban is lehet egy olyan állapot, amikor nekünk kell energiát fektetni ugye ebbe az állapotba. És van sokszor, hogy nekünk sincs energiánk, viszont ilyenkor mindig meg lehet lépni ezeket a folyamatokat, és meg lehet ugye a mértékét látva azt, hogy ez még befektethető, ez még nem fogja azt az állapotot elhozni, amelyben akkora kibillenés fog létrejönni, hogy nem fogjuk tudni ugye az egyensúlyunkat létrehozni. De haladjunk az időintervallumban, a holnapi nap folyamán mit fogunk tapasztalni az életünkben, illetve mik lesznek azok a hatások, amik ugye érkezni fognak. Az Uránusz fog ugye most egy eléggé feszült helyzetben megmutatkozni, hiszen ugye vissza fog lépni majd újra a bika analógiába, az értékekkel kapcsolatban, az értékrenddel kapcsolatban hozza ugye a befixálási, illetve tágítási folyamatokat, amelyben visszaérkezünk azokhoz a folyamatokhoz, hogy mi is a valódi érték, mik azok a folyamatok, amik valóban számítanak, amelyek valóban az egyediséget hozzák, amely valóban az értéket jelentik egy ember életében, és mivel ugye a Jupiter tekintetében még mindig a rák analógiában vagyunk, így ugye az érzelmi kapcsolatokról beszélünk, illetve azokról az érzelmi, tudattalan folyamatokról, amelyeket évek óta, évszázadok óta transzgenerációsan is működtetünk. Ha valaki feszült, akkor ugye energiát akar kivenni a folyamatból. Ha valaki ugye megsértődött, akkor nem hajlandó a kölcsönös kapcsolódásra, csak egy befixált kapcsolódásra, vagy vannak emberek, akik a kölcsönös kapcsolódás tekintetében ugye összeállnak annak a reményében, hogy ugye egy pozitív életcélt tudnak létrehozni, stb. Stb. Jó, tehát ez évezredek óta működik az ember életében, így működik ez a folyamat érzelmi, tudattalan folyamataink tekintetében azokkal működünk együtt, akikkel pozitív azonosságot tudunk kialakítani, akikkel úgy érzékeljük, hogy az érzelmi folyamatainkat meg tudjuk élni, és ugye azokat lehetetlenítünk el, akiket úgy érzékeljük, hogy vagy elvették azt, amire nekünk szükségünk lett volna, vagy pedig ugye kihasználjuk őket annak érdekében, hogy előrébb jussunk, vagy pedig ugye kölcsönösen kapcsolódunk, stb. Stb. Amióta létezik az ember a Földön, azóta érzelmi folyamatok vannak, és azóta ezek a tudattalan folyamatok játszódnak le az emberek életében, az emberek közösségében, és attól függően, hogy éppenséggel mennyi ember tud önazonosan élni a világban, attól függően ugye működnek a folyamatok, jönnek létre a lehetőségek, és jönnek létre azok az állapotok, amelyben vagy tudunk kapcsolódni önazonosan, vagy nem tudunk kapcsolódni, vagy tudunk kapcsolódni úgy, hogy egy játszmát tartunk fent, de még nem annyira, hogy teljes veszteséget éljünk át a saját érzelmi folyamataink tekintetében. És ezeket érdemes egyébként abszolút meglátni és vizsgálni, hogyha valaki szándékosan kiveszi az energiát a folyamatból, akkor az bizony azért van, mert nem képes a kölcsönös kapcsolódásra, vagy azért, mert akkora energiavesztett állapotban van, hogy már nem tudja másféleképpen fenntartani ezt az állapotot, és sajnos a társadalmi norma rendszer, az emberi közösségi rendszer annyira bántalmazó, annyira kiüresedett, hogy ugye sok mindenkinek szüksége lenne az energiára,
energiára, de ugye senki nem tudja megadni, hiszen senki nem tud kölcsönösen kapcsolódni, és ezáltal egymást letaposva próbáljuk ugye az energiáinkat megszerezni. Nem éppen jó folyamat, nem éppen kellemes folyamat, de ugye az emberi természetben, ugye az ösztönös viselkedési mintákban az állatok túlélnek. Hát reméljük, hogy az emberek ennél egy kicsikét tudatosabbak, és nem a túlélésre hajtanak, nem az ösztönös viselkedési mintákra hajtanak, hanem valóban képesek felfogni a kölcsönös tudatos kapcsolódásnak a lényegét, és felfogják azt, hogyha bizonyos embertől elveszik az energiát, azzal saját magukat is bántalmazzák, hiszen olyan folyamatokat szüntetnek meg, olyan folyamatok fognak nem létrejönni, amely nekik is ugye a segítséget fogják megadni, vagy hozzák létre. Jó tehát, hogy az energiaadás sokszor nem veszteség, hanem egy lehetőség, amely létrehozza azt, hogy a későbbiek folyamán, hogyha neki lesz szüksége az energiára, akkor a kapcsolódás létre tudjon jönni. De úgy gondolom, hogy sajnos még nem állunk azon a szinten, hogy ennyire tudatosodjon az emberekben az, hogy hiába erőszakolják ki az energiát, azzal nem fognak előrébb jutni. Haladjunk tovább október 30-ai időintervallumra, és akkor itt ugye a halottak napja is érkezni fog, amelyben ugye spirituálisan jönnek ugye a hagyományok, a Halloween, a kelta ünnepek tekintetében, Magyarország tekintetében, miután a kelta, illetve a népi hagyományokat teljes mértékben elnyomta a keresztény hitrendszer, és szándékosan nyomta el a keresztény hitrendszer ugye a népi hagyományokat, így ugye november 1-én a halottak napja, amikor is ugye a földi élet, illetve a nem földi élet közötti kapcsolatról beszélünk. Az az igazság, hogy asztrológiailag nincsen ugye nem földi élet, csak földi életről, illetve viselkedési mintákról beszélünk kognitív asztrológia tekintetében. A kognitív asztrológia tekintetében nincsenek is olyan személyek, akik ugye kapcsolódni tudnának ezekhez az állapotokhoz, illetve csak abban az állapotban van, hogyha a személy ugye egy olyan örökséget hagyott fent, amelyhez a továbbiakban az élők is tudnak ugye kapcsolódni, csak itt ugye arról van szó, hogy ez szintén egy egyoldalú kapcsolódás, hiszen a másik oldalról, aki már ugye nem tud energiát rakni a folyamatba, az már semmiféle hatást nem tud gyakorolni ugye a személyre, ezek mindig ugye tükrözési folyamatok, amikor vetítem magamat ugye egy halott személyre, vagy amikor vetítem ugye egy nem élő személyre önmagamat, akkor mindig a belső folyamataim azok, amelyeket ugye vissza fogok tükrözni, és hogyha én azt mondom, hogy szellemeket látok, akkor nem más teszek, mint a saját érzelmi folyamataimat tükrözöm vissza, és ilyenkor ugye azok a viselkedési minták mutatkoznak meg, hogy önmagamat nem tudom megélni, ezért egy túlzó folyamatot kell bemutatnom annak érdekében, hogy ugye az érzelmi szükségletemet ki tudjam elégíteni, akár figyelemfelhívás, akár megfelelési kényszer, stb. Tekintetében. Tehát, hogy itt is egy érzelmi szükségletről van szó, amire figyelni kell, hogy egy ember miért vetíti ilyen formán vissza magára ezeket a folyamatokat. És ugyanaz van, amikor egy szerettünkre gondolunk, amikor ugye pozitívan gyógyítjuk ezeket a folyamatokat, akkor visszatükrözzük önmagunkra ugye a gyógyítási folyamatokat, amikor gondolunk ugye az elhunyt szeretteinkre, akkor ugye önmagunkat gyógyítjuk, ugye ez egy gyógyítási folyamat, hisz ez egy nagyon fontos egyébként tudatos viselkedési minta, amikor megemlékezek ugye a szeretteimre, hiszen ekkor nem csak az van, hogy ugye a másik irányába indítom a folyamatot, hanem arról van szó, hogy gyógyítom önmagamat, gyógyítom ugye az érzelmi állapotokat. Ez egy nagyon jó tradicionális hagyomány, mert segíti az érzelmi feldolgozást, és segíti a gyógyulási folyamatot. Jó, tehát én a továbbiakban is ösztönzök mindenkit arra, hogy a hagyományokat próbálja meg táplálni, hogy próbálja meg a szeretteire ugye a pozitív megemlékezési folyamatokat tenni. Vannak olyan hagyományok, ahol másféleképpen ünnepelnek, vannak olyan hagyományok,
amelyek népi szokások a mi tekintetünkben, azokat is érdemes újra előhozni, hiszen a kereszténység az egy felvett szokás, és vannak bizony olyan hagyományaink, amelyek sokkal szelidebbek, amelyek sokkal gyógyítóbbak és táplálóbbak, mint ugye a ránk erőltetett kereszténység. Ugyan nem azt mondom, hogy ez hátrány, de azért fontos az, hogy nem szabad elfelejteni, hogy kik vagyunk, fontos az egyensúlyra rátalálni, és meglátni azt, hogy a kereszténység tekintetében, ennek a hitvallásnak tekintetében is vannak sajnos mérgező folyamatok, mint például az elnyomás, és ennek a tekintetében bizony egyensúlyoznunk kell, és azt kell mondanunk, hogy egyet értünk ugye a kereszténységnek a pozitív hatásaival, egyet értünk az összetartozásnak a pozitív szabályrendszerével, viszont az, hogy ezt elnyomták, ránk kényszerítették, az nem éppen jó, tehát emellett a kereszténység mellett elférő népi hagyományokat alkalmazom, és megtartom, beillesztem azokat a folyamatokat, amellyel én önmagamat ugye magyarként tudom megélni, egy olyan kultúrában és hitrendszerben tudom megélni magamat, amelyben nem kell elnyomnom, ugye a vallás tekintetében, a hitrendszerem vagy a világképem tekintetében azokat a folyamatokat, amellyel én önazonosan tudok élni. Az embernek természettudományosan, bebizonyítottan az agya és a lelke a testével van összekötve, hormonok, illetve olyan tudományos folyamatok, azok működnek, amelyek ugye a lelket összekötik, és bizony azt látjuk egyébként az asztrológiai viselkedési mintákban, illetve a kognitív asztrológiában, hogy nincs is lehetőség arra, hogy az ember újra és újra egy új életben, majd esetleg egy más viselkedési mintával létrehozza ugye ugyanazt az állapotot, bizony ebben a folyamatban az újra és újra megélendő ciklus folyamatokban kell ezt meglépni, és hogyha valaki nem lépi meg, akkor elveszíti ezt az állapotot, elveszíti a lehetőséget, tehát nem véletlen szoktam mondani ezeket a folyamatokat, hogy ebben az életedben hozd helyre, ebben az életedben éld meg, mert több lehetőséged nem lesz, és ebben az életben igen sok ciklus lehetőséged van, ciklus folyamatod van arra, hogy új viselkedési mintákat tanulj meg, újakat hoz létre, illetve a meglévőket hozd rendbe annak érdekében, hogy azokhoz az emberekhez tudjál kapcsolódni, akikkel valóban önazonosan fogod tudni létrehozni azokat az állapotokat, azokat az érzelmi folyamatokat, azokat az érzelmi szükséglet, törekvéseket, amelyre szükséged van, és amely tekintetében úgy érzed, hogy létre fogod tudni hozni ezeket az állapotokat. És tudom, hogy mély a téma, és tudom, hogy nem szeretem a téma, és tudom jól, hogy nem kellemes beszélni erről a témáról, de a kölcsönös energiaforrások, a Skorpió analógia nem csak a halálról szól, nem csak a szexualitásról szól, nem csak az eltitkolt folyamatokról, hanem bizony a kölcsönös energiaforrásokról is szól, azokról a folyamatokról, a mély érzelmi folyamatokról, amelyek ugye a tudattalan rétegekben zajlódnak, és bizony összeköttetésben vannak. Ilyen ugye például a babona, a hitrendszer, amikor ugye én félek valamitől, és ezért ugye kivetítem a világról, és látok benne valamit, amely nekem visszaigazolja, hogy a babona, amelyet tartok, vagy amelyet valaki a tudattalan rétegembe annak idején beletáplált, az valóban létezik, stb. Stb. Jó, tehát, hogy ezeket fontos meglátni a tudattalan rétegnek, ugye fontos meglátni a működését, és ezeknek a folyamatoknak fontos meglátni, hogy sokszor visszaélnek sajnos bántalmazóan a tudattalan állapotokkal, a tudattalan folyamatokkal, és ezeket a megfelelő struktúrában alkalmazza a személy, ha valóban tisztában van azzal, hogy mire szolgál, hogy a gyógyulási folyamat
miért van, hogy a szeretteinknek a kapcsolódása miért van, és hogy a halottainkra miért gondolunk szeretettel, hogy miért építjük és gyógyítjuk önmagunkat, miért zárjuk le azokat a folyamatokat, amelyek nem működőek, miért engedjük el azokat a folyamatokat, amelyek már igazából az érzelmi folyamatainkat rombolnak, ezért ugye ezeket megértve, ugye már tudatosabban tudjuk átlátni és megélni ezeket az érzelmi folyamatainkat, és tudatosan éljük meg a tudattalan folyamatainkat is, és az ösztönös folyamatainkat képesekké válunk ezáltal ugye felülírni. Nem félünk olyan folyamatoktól, amelyek csak bennünk képződik, de a valóságban egyébként nem létezik. Időintervallunkban haladva október 31-e péntek tekintetében ugye a hold 29 fokra, azaz majd a halak analógiába fog áttérni. Itt még mindig nem beszélünk ugye teliholdról, durvább állások nagyon nincsenek, ugye egy Jupiter, Vénusz kvadrát, illetve egy Plutó napkvadrát, amit tapasztalunk, de ezek mind-mind olyan környezeti hatások, amelyek ugyan kvadrát tekintetében konfliktust hoznak, de ugye, hogyha valakinek az eszközkészlete megvan, akkor maga a folyamat is megfelelően fog működni. Merkur már a nyilasban helyezkedik el, együtt állva ugye a nyilassal, tehát, hogy abszolút a jövő orientált, vagy az ítélkező skála rendszerben fog ugye működni ez az állapot, amelyben megítélem a másikat, mert nem akar együttműködni, mert veszteséget kell megélnem, vagy pedig kölcsönösen együttműködök a másik féllel, vagy pedig befixáltan működök együtt a másik félvel, annak érdekében, hogy létrehozzam a jövő orientált folyamatot, csak ugye míg a befixált állapotban egy illúzió az, amivel szembesülök, tehát nem jön létre ugye a kölcsönös kapcsolódás, addig a kölcsönös kapcsolódás tekintetében nem csak egy illúzió jön, nem csak az energia vesztesség jön létre, hanem ugye valóban ugye az energia kapcsolat létre is fog jönni, és ezáltal a személy meg is kapja azokat az érzelmi szükségleteket, vágytörekvéseket, amelyeket szeretné ugye létrehozni, vagy szeretné elérni. És ugye november 1-ére a halottak napjára fog a Skorpió analógiába visszaérkezni a Lilith 29 fokon, és ugye bizony ugye egy erős, erőteljes együttállást fog képezni az Éva analógiával, jöhetnek azok a tudattalan kommunikációs folyamatok, amelyek a tudattalan rétegekben zajlódnak. Hát mondhatjuk azt, hogy sok spirituális ember, akik a szellemi idézésben, vagy mások energia folyamataiban, a tudattalan rétegében, határaiban működnek, azok bizony ilyenkor elég erőteljesen ki tudják venni ezeket a folyamatokat, de ilyenkor ugye lehet tágítani is ezeket az állapotokat, meg lehet látni ezeket az tudattalan folyamatokat, amelyben meglátjuk, hogy a természet, amely körbevesz minket, az bizony korlátokat szab, és ezekben a korlátokban ugye vannak állapotok, amelyek nem élhetőek meg egyszerűen, de nem kell ugye ezeket bántalmazóan alkalmazni, hanem igenis ugye megélhetjük, gyógyíthatjuk önmagunkat ezekben az állapotokban, sőt, muszáj is, és sőt, azt is tanácsolom, hogy érdemes is ezeket a folyamatokat megélni és megemlékezni. Haladjunk tovább november 2-a időintervallumban. Itt még mindig ugye a Lilith Skorpió analógia fog érvényesülni, egy halak, erőteljesebb Szaturnusz, hold, neptunuszi analógiát fogunk érzékelni, ahol a transzgenerációs mintákban a személy ugye bevonzza ugye azokat a sorsbeli érzelmi folyamatokat, amelyek ugye megszabták az ő életét, tudattalan vágytörekvések tekintetében ugye lerakhatja ugye a romboló folyamatokat, de ugyanakkor be is fixálhatja azokat az állapotokat, amelyek ugye eddig is azokat a transzgenerációs mintákat hozták létre, amelyekkel eddig is küzdött. Jó, tehát energia tekintetében lehet ez szintén ugye egy befixált állapot, amiből az ember nem tud kilépni, de ugyanakkor lehet egy tágítási folyamat, egy elengedési folyamat, amelyben a személy felfogja azt, hogy érzelmi vágytörekvések tekintetében
el tudja engedni ezeket az állapotokat, nem kell benne lennie, de ha benne akar lenni, akkor is egy látszatot fenntartva el tudja kerülni magát a veszteséget, és nem fog akkora veszteséget szenvedni, mint hogyha ugye nem tudta volna ezeket az ösztönös viselkedési mintákat, és ugye úgy vesztette el volna az energiát, hogy annak nem is lett volna a tudatában. November 3-a, itt már a kos analógiába fog átlépni a hold, tehát, hogy lassan ugye telihold érkezik. Ebben a tehilihold időszakban, amik láthatóvá válnak, november 3-án egy 29 fokos Mars analógiánk lesz, tehát jönnek azok a cselekvési folyamatok, amelyben a személy ugye szeretné ugye lezárni ugye ezt az állapotot. Most attól függően, hogy le tudja zárni, vagy nem tudja lezárni, mekkora energia szükségletre van szüksége ahhoz, hogy lezárja, vagy ne zárja, kölcsönös kapcsolódás tekintetében, vagy befixált kapcsolódás tekintetében mennyire erőlteti, vagy nem erőlteti ugye ezeket a folyamatokat, ettől függően alakulnak ki a feszültségek, vagy ugye a kölcsönös energia átalakító folyamatok, amelyeket ugye a személy ilyenkor meg tud élni érzelmi folyamatai tekintetében. Majd pedig november 4-e, még mindig ugye a kos analógiában, itt ugye a hold rá fog lépni a Chironra, tehát érkezhetnek azok az érzelmi sérülések is, amelyeket ugye a személy az erőltetések folyamán ugye nem tudott meglépni, vagy jöhetnek azok a kölcsönös együttműködési folyamatok, amikor a cselekvés által a személy ugye az érzelmi megtapasztalás tekintetében megkapja azokat az állapotokat, amelyre egyébként szüksége volt, pontosan azért, mert ugye kölcsönös kapcsolódás jött létre, vagy pedig ugye ő maga a megváltoztatott viselkedési mintájával képes volt kierőszakolni azt az állapotot, amelyet elvettek tőle ennek tekintetében. Jó, tehát, hogy itt nagyon sokféle viselkedési minta van, és a telihold tekintetében sok minden az, ami ilyenkor megmutatkozik. November 5-én fog ugye a hold belépni a bikába, amely tekintetben körülbelül olyan 13 fok 18 percen fog érkezni a telihold. Most itt november 5-e szerda dél óra van, mindjárt váltok ugye az időintervallumon. 13-22 tekintetében még ugye a pontosítás nem történik meg. 13-23, tehát a nap közepén fog ugye délutáni időintervallumban fog ugye a hold bepontosodni, azaz nem éjszaka folyamán fog ugye ez az állapot létrejönni. Ezt már beszéltünk, vagy erről már beszéltem, hogy ugye ez úgy működik, hogy adok-kapok struktúrában azok, akik ugye adnak a folyamatban, könnyebben tudnak ugye ráhangolódni ezekre az érzelmi állapotokra, ők szokták elindítani ugye ezeket a feszültebb helyzeteket, illetve azokat az állapotokat, amelyben ugye a teljes megtapasztalás tekintetében valóban azokat az érzelmi folyamatokat működtetik, amellyel ugye önazonosságot tudnak létrehozni. Hogyha nem azokat az állapotokat működtetik, amelyeket létre tudnak hozni, akkor a környezet ugye ezeket a visszajelzéseket a feszült állapotokban ugye vissza fogják mutatni, vissza fogják tükrözni, és ezáltal ugye a belső folyamatokban jönnek ugye a feszültségek, amelyet a személy vagy kivezet a környezetre, vagy önmagában ugye megfelelően kezel annak érdekében, hogy mit szeretne ugye létrehozni, és milyen viselkedési mintákat alkalmaz. Na most ebben a tekintetben, hogyha analógiákat nézünk, akkor azt látjuk, Skorpió nap fogja bevilágítani a bika teliholdnak ugye a teljes felszínét, tehát a holdnak a teljes felszínét, és ugye az értékek tekintetében, a birtoklás tekintetében, vagy a megszerzés tekintetében, vagy a létrejövő folyamatok tekintetében kell ugye megvizsgálni azt, hogy valóban azt a képet mutatom magamról, amelyet mások látnak, nincsen összeférhetetlenség, valóban együttműködöm kompromisszumosan, vagy egy befixált állapotban, és mondjuk ezzel mindenki tisztában van, stb. Jó, tehát a feszült helyzet is akkor szokott általában létrejönni, hogyha maga az önkép nem egyezik ugye
azzal a képpel, amelyet a külvilág vetít vissza ránk, és ezekben jönnek ugye a feszült helyzetek, de viszont, hogyha valaki a skálarendszer másik oldalán ugye azt a képet mutatja, azokat az érzelmi folyamatokat alkalmazza, amelyeket egyébként a külvilág felé is mutat, akkor itt ugye csak megmutatkozik a külvilág számára, hogy ezek az érzelmi folyamatok valóban működnek, ezek az érzelmi folyamatok valóban így működnek, és ezáltal ugye a kölcsönös kapcsolódásokat érdemes ugye a továbbiakban is működtetni, és ugye esetleg még több energiát rakni ezekbe a folyamatokba, amelyekben a személy önazonosan fogja tudni megélni önmagát. Jó, tehát november 5-e szerda, Bika telihold tekintetében szerencsére itt már nincsenek feszült helyzetek, a Mars is átlép a nyilas analógiába, jövőorientált folyamatokba, és nincsen olyan feszült helyzet, amely ugye konfliktust hozna létre. Egyedüli tekintetben ugye az örömforrás tekintetében jön egy Plutó analógiával való kvadrát, illetve egy Jupiterrel való kvadrát, tehát hogyha a környezet tekintetében, az örömforrások tekintetében, a frusztráció tekintetében, az érzelmi fejlődés tekintetében ugye begyűrűződik egy ember, és nem tudja megélni, akár a befixált folyamataiban, vagy a kölcsönös kapcsolódásaiban ugye ezeket a vágytörekvéseket, és nem tudja azokat az érzelmi folyamatokat ugye fenntartani és megmutatni, hogy milyen értéket is képező az érzelmi folyamataiban, akkor jönnek a feszült helyzetek, akkor nehezebben fog tudni alkalmazkodni, és ilyenkor ugye jönnek azok a visszajelzések, amelyben a környezet bizony nem mindig igazságosan, van, hogy igazságosan, de megmutatja azokat az állapotokat, amelyekkel a személynek ugye dolgoznia kell. Tehát ilyenkor előfordulhat az, hogy ugye egy feszültebb helyzetben a környezet nem hajlandó észrevenni azt, hogy te egy feszült helyzetben vagy, ebben a feszült helyzetben nem is lehet ugye tudatosan reagálni, vagy nem lehet pozitívan reagálni, tehát ki kell adni ugye a feszültséget az érzelmi folyamatod tekintetében, és erre megfelelően kellett volna ugye a környezetnek reagálni, de mivel a környezet nem megfelelően reagált, ezért ugye rád vetítették a feszültséget. Jó, itt ugye azt kell mérlegelni, hogy sajnos a környezet nem megfelelően reagált rád, és ezáltal alakult ki ez a feszült helyzet, te nem akarsz ebben az állapotban lenni, ugye, és egy másfajta megtapasztalási folyamatot, érzelmi állapotot akarsz megtapasztalni. De ugyanakkor van az az állapot, amikor túlzott feszültség alakul ki benne, túlzottan erőlteted ezeket az állapotokat, nem látod át azokat az érzelmi kapcsolódásokat, akár a befixált, akár a kölcsönös kapcsolódások tekintetében, amelyben akár a frusztrációt te magad okozhatod, vagy amelyben ugye a társadalmi rendszer túl nagy nyomást nyomott ugye a környezetre, ezt nem veszed észre, túlzottan erőlteted ugye az örömforrásodat, és ezáltal ugye a környezet visszavetít egy olyan érzelmi állapotot rád, amelyben a nem megfelelő értékeket képviseled, és ezzel ugye neked kell kezdened valamit, neked kell észrevenned, hogy nem megfelelően kapcsolódtál, túlzottan erőltetted ugye azokat a folyamatokat, amely tekintetében egy picikét most hátrébb kellett volna lépned, és most, hogy ezt hogyan fogod, belátod-e, ugye ezt az állapotot, vagy pedig megsértődsz ebben a folyamatban, ezen viselkedési minták alapján ugye alakulnak a továbbiakban ugye a kapcsolódási dinamikai folyamatok. Jó, tehát, hogy ezt kell meglátni ezekben az állapotokban, hogy bizony, ugye dinamikailag, szabad akaratából az ember dönthet így is, dönthet úgy is, minden esetre mindenféleképpen meg kell látni, hogyha túlzottan erőlteti egy terhelt környezetre a saját érzelmi szükségletét, az bizony nem szokott jól lezajlódni, ott bizony általában feszültség szokott létrejönni, de vannak helyzetek, amelyben pont ezt az állapotot kell ugye létrehozni. Jó, tehát hogy itt nagyon mérlegelni kell ezeket az állapotokat, hogy a környezet, illetve az én tekintetében, a belső folyamatok tekintetében hogyan lehet egyensúlyozni, hol vannak azok a mértékek, amelyben ugye még belefér az, hogy energiát kérjenek a folyamatból, és én belerakjam ezt az energiát, hol van az az állapot, amelyet én meg akarok tapasztalni, és hol vannak azok a folyamatok, amelyben esetleg
el kell engednem a túlzott erőltetését, és egy picikét háttérbe kell tennem magam annak érdekében, hogy a kölcsönös kapcsolódás fenn tudjon maradni. Jó, tehát mérlegeljük ezeket az állapotokat, és lássuk meg november 5-én, hogy milyen tudattalan folyamatokban vagyunk benne, és mit kell meglátnunk ebben az állapotban. Éppen le kell raknunk egy nem megfelelő viselkedési mintát, vagy fel kell vennünk egy megfelelő viselkedési mintát, hogy megfelelően kezeljük az állapotokat, a belső érzelmi folyamatokat, és megfelelően tudjunk kapcsolódni a környezethez, mérlegelve azt, hogy milyen folyamatokban vagyunk benne. És akkor ezen telihold után fog ugye majd az Uránusz átlépni a Bika analógiában, amelyben már ugye meg kell látnunk azt, hogy milyen értékeket képviselünk, mik azok a folyamatok, amelyekben szeretnénk benne lenni, mik azok az állapotok, amelyre valóban alkalmasak vagyunk, mi az, amit képviselünk. És mivel maga az Éva a Bika analógiában fog elhelyezkedni, így a tudattalan, ösztönös folyamatokban ugye a birtoklási, megtartási skálarendszer egyik skálájától kezdve a létrehozási skálarendszer másik analógiájában kell skálázni ezeket az állapotokat, meglátni azt, hogy mérték tekintetében mi hol helyezkedünk el, mit várunk el a környezettől, illetve a környezet mekkora mértékű energiaforrást követel meg tőlünk, és ennek tekintetében kell mérlegelnünk azt, hogy mit akarunk létrehozni, mit akarunk teremteni ebben az állapotban, és milyen érzelmi folyamatokat akarunk létrehozni ebben az állapotban. Az aktuális állapotban, amelyben van feszültség, tud létrejönni feszültség, de van eszközkészlet is, és amely eszközkészlet segítségével sok mindent létre tud hozni szabad akaratából az ember. Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal.